több szinten lehet vízilabdázni ma Magyarországon. Nyilván beérkeznek a gyerekek az egyesületekbe, ahol különféle szűréseken vesznek részt, kezdve attól, hogy esetleg megnézik a szülőknek a testparamétereit, tehát várható magasság, akkor izomzatát, de nagyon sok esetben ez azonnal ugye nem derül ki, sőt az összes esetben, mert aki azt mondja mondjuk, hogy egy leérkező 8 éves kisgyerekről 100%-ig megmondja, hogy az olimpiai bajnok lesz, az hazudik. Teszek egy nagy irányváltó lábtempót, és úgy megyek nem az, hogy úszom és úszom az ellenkező irányba. Megállok, beteszem a vállam, elmozdulok nagy lábtempóval, és megyek a másik irányba. Maguk úsznak egymás mellett, nem jó? Nekem volt egy játékosom, akit volt egy nagyon szeretett főnököm, aki már sajnos nincs közöttünk, hogy dr. Szilvos Istvánnak hívják, és erre a játékosomra azt mondta, hogy itt a KSI-ben 18 éves koráig nem csinált semmi más, csak fázott. Állt a falnál és fázott. Ezt a játékost Vámos Mártonnak hívják, a magyar válogatott játékos, aki kétszeres világbajnok, Európa-bajnok, olimpiai harmadik helyezett. Tehát ő a 17-18 éves korában fejlődött egy akkorát, hogy megalapozta, hogy oda jusson, ahol most van. Ahány gyerek, annyiféle módszer erre, ezt tipizálni nem lehet igazából. Nyilván nagyon-nagyon fontos a rendszeres edzés, a rendszeres testmozgás, már csak azért is, ugye, mert a mi sportágunk egy közegben történik, tehát itt azért meg kell birkózni az elemekkel. Látják önök is, hogy most itt vagyunk a Császár uszodában, ahol van körülbelül 4 fok, és tele van a medence gyerekkel, ami egyébként szerintem egy fantasztikus dolog, egy csodavilág. Én is itt ebben a medencében nőttem, illetve nem ebben a medencében, akkor még keresztben volt a medence, nőttem fel. És például egy ilyen helyzetben nálunk sokkal kevesebb a beteg gyerekek száma, akiknek az immunrendszere fejlődik, nyitottba edzenek, jó levegőn, stb. Tehát de vannak olyanok, akik a fedett medencékre esküsznek. Tehát nincs erre igazából egy tipikus mód, egyéni utak vannak, amiket az egyesületek külön nyilván tapasztalati úton járnak. És hogy jött tényleg maga a vízilabda? Hát igazából 5 évig kézilabdáztam, és utána hát nyáron nem volt nagyon ilyen elfoglaltság, amit tudtam volna csinálni, és kipróbáltuk itt a Margit-szigeten, volt egy 9-es edzőtábora a KSI-nek, és hát mivel ugye nem volt nagyon mit csinálni, ezért ide lejöttem, és annyira megszerettem a csapatot, meg ugye magát az edzőt, hogy így úgy döntöttem, hogy inkább a vízilabdát választom, és pont akkor indult az én korosztályokban egy csapat, és akkor így maradtam a vízilabdával inkább. Milyen volt az a pár hét egyébként a szigeten? Hát az elején nem volt annyira jó, mert ugye nem annyira ismertem őket, de aztán nagyon befogadó közösség volt, szóval jól éreztem. Edzők egyben szimpatikusak voltak? Igen, hát most ugyanaz az edzőm, aki akkor volt, és nekem nagyon szimpatikus, nagyon szeretem, szóval igen, nagyon jó edző. Vegyél föl polifont! Állótárs, a fejénél áll a társánál, felfele lökéssel, melltől lökéssel, nyomod vissza a labdát fejenként, ugyanúgy 40 darab. Lábad maradjon lenne, Eszter, talpad a talajon. Jó, lehet kezdeni, magatoknak számoljátok, utána lehet cserélni, mehet 40-40 fejenként, gyerünk! Itt a munkafolyamat az úgy kezdődik, hogy a gyerekek megérkeznek az előkészítő csoportba, ott a előkészítő edzők Jászberényi Krisztina és Zobin Krisztina kezd el velük foglalkozni.
ki meddig van ott, annak függvényében, hogy hány évesen érkezik. Hozzám 11 évesen kerülnek föl a lányok, ott próbálnak beszokni a többi nagyobb lányhoz. Itt én egy elég nagy korcsoportot ölelek át, hiszen a 14 évesek, 15 évesektől egészen ugye a 12 évesekig vannak nálam a lányok. Ennek vannak előnyei is, hátrányai is. Nagy előnye az, hogy itt a nagyok már tudják mutatni a kicsiknek a feladatokat, könnyebben le tudják másolni, hogy mi az, amit elvárok, mi az, amit kérek, és ezáltal gyorsabban tanulnak. Ami hátránya, hogy rájuk külön figyelemmel kell lenni, nyilván nem ugyanazt az edzésmunkát kapják meg, mint mondjuk a 14 éves lányok. Amikor tőlem kiöregednek a lányok, akkor mennek föl Bóta Tóth Andreához, ő a serdülő csapatnak az edzője, és onnan ott töltenek el 2 évet, majd az ifi csapatnál, Nádor Zsombornál szintén 2 évet. Mi a fontos ebben a korosztályban, hogy tehát a labdatechnika, az úszás, tehát hogy mi a jó sorrend? Jó sorrend az nehéz, mert ebben a korosztályban lehet a legjobban fejleszteni a lányoknak, meg a gyerekeknek a labdaügyességét, labdakészségét, illetve ebben a korosztályban nagyon jó fejleszthető szintén az állóképessége a gyerekeknek, ami ugye az úszással érhető jelen esetben el. Úgyhogy itt ebbe kell megtalálni az embernek a egyensúlyt, de leginkább abban, hogy emellett a lányok szeressék is ezt a sportágat, és úgy jöjjenek le, hogy minden nap örömmel végzik el a munkát. Vállalkozó szeretnék lenni, hogy nem vízilabdás, de nagyon szeretem a vízilabdát. A jövőben szeretnék jutni az olimpiára, és igen, egyelőre ennyi. Híres vízilabdát szeretnék lenni. Szeret ide járni? Igen. Mert? Már jó a közeg és jó az edzések. Én azért szeretek ide járni, mert jó a közösség, sok barátom van, és szeretek fejlődni. Igazából azért szeretek ide járni, mivel nagyon jó a közösség, meg jó hát nem úgy kikapcsolódás, de nagyon jó, hogy barátaimmal együtt vagyok. Én is szeretnék lenni, és olimpiai vízilabdás. Azért szeretek ide járni, mert jó a közösség, és mindig jól érzem magamat, bármi is történik itt. Én is szeretnék válogatottba bejutni. Azért járunk ide, mert szeretjük az edzőt. Balláb legyen elő, lányok! Arra passzol, arra legyen a lábad, amerre megy a passz. Azáltal, hogy van egy állandó mag, akik itt vannak 11-12 éves koruk óta nálam, ők tudják, hogy milyen úton járunk, milyen úton megyünk végig. Így ezáltal az újaknak mindig csak bele kell szokni a már meglévő közegbe. Nyilván, hogyha az ember minden második évben egy teljesen új csapatot kap, azt mindig ki kell alakítani. Én ezt nagyon fontosnak tartom, hogy ide nem csak sportolókat jövünk nevelni, hanem szeretném, hogy okos emberek kerüljenek ki, nem csak okosak, hanem empatikusak is, akik tudnak a más emberek jólétéért is, meg jó érzéséért is tenni. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy próbálok erre is hangsúlyt fektetni az edzés mellett.
én kézilabdáztam, és nagyon szerettem volna, hogyha kézilabdázik, és ezért be is irattuk egyébként kézilabdázni, és közel 4 évet oda járt, míg nem aztán váratlan fordulat történt, és a gyerek azt mondta, hogy beleszerelmesedett ebbe a sportágba, úgyhogy ez így történt. Alapjában egy csapatsport szerintem nagyon sok mindenre megtanítja az ember. De ezt hogy látod az ő fejlődésében, hogy ez beigazolódik? Igen, tehát összességében minden csapatsportra igaz, de szerintem különösen a vízilabdára, hogy egy nagyon egymásra utalt, tehát a csapattársak egymásra vannak utalva, tehát hogyha például valakit kiutáltak, akkor ő neki biztos nem megy akkor a labda. Egyébként pedig ugye ez az összetartás, hogy összetartanak, kiszolgálják egymást, de mindenki tud valamilyen szinten érvényesülni. Ez egy nagyon fontos dolog, és ugyanakkor pedig a következő életre, tehát a civil életre ad egyfajta olyan gondolkodást, amiért ők nagyobb részt a vízilabdások azért egyetemet végeznek. Hogy van egy edzésetek? Tehát gondolom van egy reggeli úszás. Hát az nekünk még nincsen, de majd idősebbeknek van már. És akkor minden nap van délutáni edzés? Igen, általában 3-tól 6-ig van, 1 óra kondival, de vannak olyan napok, amikor csak 3-tól 5-ig van vízi edzésünk. Az hogy van felosztva a 3 óra? Hát 3-tól 4-ig kondi, aztán 4-től 6-ig vízi edzés. A kondi az nagyon kemény? Nem nagyon, annyira nem, mert szerencsére nem konditerembe edzünk, hanem csak ilyen sima teremekbe, és ott igazából a edző ad feladatokat. És az 1 óra az hogy épül? Tehát mindig változik? Vagy mindig változik, igen. Mondasz egy példát, hogy mondjuk? Hát például szalagozunk, vagy lábazunk, vagy hasazunk, attól függ, hogy milyen kedve van az edzőnek. És a többiek ezt szeretik? Hát nem mindenki. És ezután jön a vízi edzés? Igen. Az hogy gondolom, hát, úszással kezdődik? Igen, mindig úszással kezdődik, viszont van olyan edzés, amikor csak úszunk, az kevésszer van egy héten, általában egyszer, viszont mindig úszunk 1 órát, egy 3-4 órát, utána meg passzolunk, labdázunk, és van, amikor még taposunk is. És akkor te kapus vagy? Igen. És miért szerettél volna kapus lenni? Hát igazándiból nem volt kapusunk az egyik meccsen, és akkor beálltam, és nekem is tetszett, meg az edző szerint is nem voltam rossz, és akkor így. Mi a legkeményebb egy kapus életében? Hát a sok medicinezés, meg a füles maci az a legrosszabb feladat. Azt többféle labdával csinálja, mert ugye van ugye a 3, meg általában az 5 kilós medicinek, azt így váltogatjátok, hogy nőtti korosztályokban hát, még melyiket? Korosztályunkban még nekem 2 kilós van, de ugye több korosztály vagyunk együtt, és a legtöbb az még a 3 kilós. Nagyon sokszor egy felúszásnál, vagy amikor ugye jön az ellenfél, akkor a kapusra árul a nagy feladat, hogy úristen, most kivédi, nem védi ezt. Ennek a súlyát te mennyire érzed? Hát azért eléggé, és hogy ugye rajtunk is múlik a meccs, mi is úgy érezzük, de ugye van a védekezés, és akkor ők is segítenek. Abban próbálsz tanácsot adni neki, hogy a sport mellett, ha majd eljön az a kor, amikor már nem csak sport, hogy milyen polgári foglalkozás felé vigye az élet? Hát ugye most azt mondanám, hogy szeretném, ha ügyvéd lenne, akkor ugye nyilván értelemszerűen, hiszen én magam is az vagyok, de ettől függetlenül bármi szóba jöhet, amit szeret csinálni, mert ugye ez a lényeg, hogy szeresse csinálni azt. Nálunk azt hiszem 4 éve van női vízilabdázás, és gyakorlatilag a 4 éve a nulláról indultunk, és most, hogyha nem szeretek ilyet mondani, de hogyha van egy ilyen eredményessége rangsorot, jelen pillanatban a 2. helyen állunk. Tehát a női vízilabdában az egy picit gyorsabban lehet előre haladni, mint a férfibe. Ugye általában női sportágokban gyorsabb a kifutási idő, mert a kislányok azért ezekben a fiatal korokban a fiúkhoz képest akceleráltabbak, és ugye a gyorsabb is valahol az érési folyamat, mert ugye egy lánynál vagy nőnél ugye könnyen előfordulhat, hogy 25-30 éves korára már ugye a pályafutása vége felé válik, mert szülni megy, családot alapít, anya lesz, feleség, és gyorsabb a lefutás, mint ahogy a férfiaknál, ahol ugye nem tudom én, van például, hála Istennek jelen pillanatban Magyarországon egy Varga Dénes, aki ugye 87-es születésű, és még mindig top felnőtt válogatott szinten vízilabdázik. Tehát nagyon gyorsan fejlődik ez a sportág, szerintem egy nagyszerű sportág. Igazából összehasonlítani a férfi vízilabdával nehéz, mert
picit más, tehát más technikailag is, más szabályrendszerben is picit kisebb pályán játszák, kisebb labdával, nyilván alkalmazkodva a hölgyek paramétereihez, de én úgy gondolom, hogy ott talán picit gyorsabban lehet előrébb haladni tehát ott már nem ritka az, hogy 16-17 éves ügyes kislányok felnőtt válogatott keretben vannak, fiúknál azért ritka. Ez a világ legjobb sportja, ugye mondanom se kell. Ugye egy maga az uszoda, tehát akit egyszer megcsap ez a klór szag, ez egy fantasztikus világ, tehát itt azért az ember leéli az életét, az egy hihetetlen dolog, tehát a játék az ugye eleve egy nagyon jó dolog, a vízben való játék különösen nyáron az egy fantasztikus dolog, és ugye olyan élményeket, olyan közösségi élményeket, olyan barátságokat, olyan kapcsolatokat szerez, ami az egész életét végigkíséri.